Hírek röviden, köszöntöm Önöket! A nyíregyházi önkormányzat az elmúlt évben saját forrásból 645 millió forintot fordított út- és járdaépítésre, valamint javításra. 7 utcában épült új aszfaltút, 6-ban pedig lecserélték a régi aszfalt szőnyeget. A járdaépítési és helyreállítási munkák pedig 14 helyszínt érintettek. Nem módosultak a parkolás feltételei 2017. január 1-jét követően Nyíregyházán. Idén is 4 parkolási zónában állhatnak meg a sofőrök. A bérletekért és a parkolójegyekért ugyanannyit kell fizetni, mint 2016-ban. A téli szünet után újra visszaültek az iskolapadokba a nyíregyházi nebulók, a szigorú munkarendbe való visszaállás megviseli a diákokat és a tanárokat is. Az Apálcai Csere János Általános Iskolában a tanárok azt mondták, ez egy lazább nap lesz, de egyre fokozzák a munkatempót, hiszen közeleg a fél év. A szilveszteri tűzi játékok során nagyon sok házi kedvenc megrémült és szökött el otthonról. Már több kutyát sikerült visszajutatni a gazdáikhoz a csippek segítségével, de több négylábú még mindig várja, hogy hazavigyék. Sőt, olyanok is vannak, akik annyira megijedtek, hogy azóta is az utcán kóborolnak, és nem engedik, hogy az állatbarátok befogják őket. Tegnap este a 41-es főúton levelek külterületén egy autós eddig tisztázatlan okból a patkára sodródott, felborult és egy kerítésnek csapódott. A mentők a helyszínről 2 személyt szállítottak kórházba. Ma délelőtt a Szarvas utcán egy személygépkocsi megállt, a mögötte érkező erre jól reagált, de a harmadik viszont összetolta őket. A balesetben jelentős anyagi kár keletkezett. A Hatékony és Biztonságos Határ Magyarország és Ukrajna között című projekt keretén belül valósult meg a Záhonyi Kapcsolattartási Szolgálati Hely kialakítása, amely január 1-én kezdte meg működését a Záhony közúti határátkelőhely épületében. Az ott szolgálatot teljesítő magyar és ukrán szakemberek folyamatosan, napi 24 órában látják el feladataikat, melyhez a szükséges humán erőforrást, technikai eszközöket és berendezéseket a két szomszédos állam együttesen biztosította. A kapcsolattartási szolgálati hely feladatainak ellátásában a két ország rendőrségi szakemberei mellett a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai is részt vesznek. Szerdán emeli bruttó 3 forinttal a benzin és a gázolaj nagykereskedelmi árát is a MOL, így a benzin átlagára 370 forint, a gázolajé pedig 382 forint lesz. Tavaly 96.500 új autót helyeztek forgalomba Magyarországon, ami 25,1%-kal haladja meg az egy évvel korábbit. A hazai használt személyautó körében az elmúlt évben 615.000 körüli adásvétel történt, miközben az import használt autók száma elérte a 143.000-et. A héten már folytatódik a városi kispályás teremlabdarúgó bajnokság. A Continental Arénában az Eismann kupát rendezik, melyre 32 csapat nevezett és határon túli együttes is rajthoz áll. Részletek a Nyíregyházi Televízió híradójában és a városi webportálon a nyiregyhaza.hu-n.